nem állt meg az élet kapos szekcsőn a veszélyhelyzet idején. Az önkormányzat a korlátozások ellenére igyekezett tovább ápolni a hagyományokat, és más formában ugyan, de végül sikerült megvalósítaniuk a tervezett közösségi programok nagy részét a faluban, mondta el kameránknak Badáci Csiba Zsuzsanna polgármester. Nem tarthattuk meg az adventi vásárunkat, a hagyományost, amikor ugye a Mikulás is szokott érkezni, ezért kicsit rendhagyó módon érkezett a Mikulás, mivel karanténba kerültek a rénszarvasai, ezért ugye kölcsönadtuk neki a piros kisbuszt, körbe ment a faluba, beintegetett az iskolába, óvodába, és utána ez volt egy pénteken, elvitte hétvégére, ugye 6-a vasárnapra esett, és utána visszajött hétfőn, visszahozta a kisbuszt. Ekkor meglátogatta az óvodásokat is, ajándékot is hozott nekik. Én azt mondom, hogy sikerült meglepni a kis óvodásokat, illetve hát az iskolások is örültek neki. Az iskolában is rendhagyó volt a karácsonyi műsor, ezt nem lehetett megtenni nyílt körbe, úgy, ahogy eddig szoktak rendes, hagyományos műsort rendezni, hanem kint szabad téren egy puncsot kaptak, illetve egy ilyen kis vidám énekekkel tűzdelt vidám műsor volt. Én azt mondom, hogy meg is beszéltük az iskolával, hogy ez mennyire egy jó ötlet, és hogyha meg is hagyjuk a hogy meghagyja az iskola ezt a hagyományos karácsonyi műsort, ami eddig szokott lenni, amellé azért majd jövőre próbáljuk majd vagy ezen túl becsempészni ezt a vidám kis önfelett szórakozást is. A helyi termékeket előállító vállalkozók már online is megjelennek, így mivel az adventi vásár elmaradt, az interneten keresztül tudtak tőlük karácsonyra készült portékákat rendelni a falubeliek. Ahhoz képest, hogy pandémiás időszak volt, amit lehetett, megtettünk. Csatlakoztunk a dombovári virtuális futáshoz is, gyakorlatilag ott is két olyan egyesületet támogatott a város, és illetve az, aki részt vett ezen a futáson, akik az egész térségért működnek. Tehát azt mondom, hogy ez merőben jó próbálkozás volt, illetve hát egy hagyományt is lehet ebből teremteni, hogy mindig valami olyan egyesületet támogasson egy ilyen cél, ami utána ténylegesen a térségnek a dolgait szolgálja. Mindent összevetve sikerült eredményes évet zárni, hangsúlyozta Badáci Csiba Zsuzsanna. Gyakorlatilag minden fejlesztést, amit beterveztünk, azokat a rendezvényeken kívül, illetve a rendezvényeket is megterveztük csak más formába, de azt mondom, hogy sikerült megcsinálnunk. Kicsit még talán többet is fejlesztettünk így, hogy ugye nyugalmasabb időszak volt, mint amire számítottunk. Hála Isten, nagyon sok mindent véghez tudtunk vinni. Bízunk benne, hogy ez folytatódhat. Kossuth Lajos utcának a felújítása már befejeződött. Közben elkezdtük a konyhánknak, a főzőkonyhán étkezőnek a felújítását, energetikai felújítás. Itt ablakok már ki vannak cserélve, illetve szigetelés lesz tavasszal. Mellette remélhetőleg, hogy ugye állami beruházásként, de a Magyar Faluba a sportpark is majd tavasszal, most már bízunk benne, hogy megvalósul, aznak a helye már ugye megvolt. Aztán az elhagyott épületeknek a rekonstrukciós részére megnyertük a pályázatot a Magyar Falu programba. Ott holnap után megyek szerződést aláírni, itt a régi tagszövépületét vásároljuk meg. Önkormányzati kiegészítéssel természetesen, mert sajnos az nem volt elég, de nagyon nagy segítség, hogy kaptunk rá támogatást, és a körzeti megbízott irodát szeretnénk, illetve polgárőrséget felújítani, és az, hogy ott tudjanak mozgolódni. Ez azért lesz fontos, mert hogy a faluközpontban lesz, illetve egy fontos csomópontban, ami a közbiztonságot fogja szolgálni. A településvezetés a jövőben szeretne a vállalkozókkal és a civilekkel együtt közös párbeszédet folytatni és közös célokat felállítani, amelyek szintén a falu javát szolgálnák. Az önkormányzat a tervek szerint idén is folytatja azokat a fejlesztéseket, amelyeket nem pályázati forrásból, hanem saját költségvetésből finanszíroz. Idénre terveztük a közlekedési táblákat kicserélni, aztán a napelemes lámpákat bővíteni a biciklis út mentén. Ugye a biciklis út nem a mi kezelésünkben van, de ettől függetlenül ugye a mi emberünk járnak rajta, és az fontos, hogy azért egyre több lámpát tudjunk mellé rakni, hogy azért sötétbe is lássanak. Aztán fontos, hogy elkezdjük, és reméljük, hogy sikerül megvalósítani az idei évben, hogy kamerarendszer épüljön ki a közbiztonság érdekében a településen. Aztán most már
néhol rendbe raktunk egy-egy közteret, de tényleg a parkokat is elkezdjük gyakorlatilag felújítani, kicsit modernizálni. A rendezvények pedig a megszokott rendszerint, a hagyományokat ápolva folytatódnak majd, reméli a polgármester.